A Robinson szigetek 4 kilométer távolságra helyezkedik el a Nógrád megyei Széchenyi város központjától, az Ipoly és a 22-es számú főútvonallal határolt Natura 2000 természetvédelmi területen. Ma a 2-3,5 hektáros tó és a közel 2 kilométer hosszan tekergő Ipoly holtágak rendszere számos vízimadárnak és növénynek adnak pompás élőhelyet. Ez a varázslatos táj inspirálta Hasznosi Márkot, aki hobbi fotósként most egy kiállítás keretén belül mutatja be a hely csodáit, és akit köszöntök is itt a vonalban, Hasznosi Márk természetvédelmi mérnök van itt a vonalban. Szerbusz Márk, üdvözöllek! Sziasztok, szia Anikó! Nagy szeretettel köszöntök én is mindenkit, hallgatókat is, téged is. Csendélet, 4 évszak, kilátó, és még sorolhatnánk a szebbnél szebb fotókat, amiket a kiállításon is lehet látni. Miért kezdted el megörökíteni a Robinson-szigeteken látottakat? Igazából ugye gyerekkoromtól folyamatosan azt mondom, hogy járom a természetet szülőkkel, nagyszülőkkel, és mindig is közel állt a szívemhez. Aztán ugye ez a szakmám már is vált, ugye, amint bevezetőben el is mondtad, hogy természetvédelmi mérnök a szakmám, illetve amatőr sport tevékenységet is sokat folytatok, sokat vagyok kint futni, kerékpározni, egyéb dolgokat, természetjárni, stb. És emellett ugye két évvel ezelőtt, mikor ránk köszöntött ez a pandémiás időszak, akkor nagyon sok olyan bejegyzést láttam, ami ugye a hirtelen ránk tört depressziót, illetve ezt a helyzetet mutatta be, illetve hogy senki nem tudott ezzel hirtelen mit kezdeni, mindenki révület, ijegységre, túra, és szinte a közösségi oldalakon, főleg a Facebookon ezek a bejegyzések jelentek meg. És ugye akkor előtte is fotózgattam, én már volt egyébként ilyen szakmai jellegű, természetvédelmi jellegű közös kiállításunk kollégákkal, szakemberekkel, illetve nekem is, külön is. És a tájat kezdtem el fotózni, és gondoltam, hogy egy kicsit megtöröm ezt a hegemóniát, és fölteszek néhány olyan szép képet, amit én szépnek ítéltem meg, aztán, mint kiderült utána később mások is, hogy egy kicsit jobb kedvre derítsem az emberek itt, illetve biztosan arra, hogy akár egészségmegőrzés, illetve egy kicsit felvidulás céljából is többet menjenek ki a természetbe. Hát így kezdődött ez az egész, és akkor igazából belekerültem ebbe a sztoriba, láttam, hogy tetszenek a képeim, és akkor mindig folyamatosan, már szinte hete több alkalommal is tettem ki. És az, hogy ebből kiállítás lesz, az abszolút nem volt terv. A bolygók úgy álltak együtt, hogy ez így alakult, és azt mondom, hogy nagy sikerű és nagy érdeklődésre számot tartó kiállítást sikerült megnyitni a múlt héten csütörtökön a Széchenyi Művelődési Központban. Én folyamatosan figyelemmel kísértem ezeket a képeket, és Nógrádból származó lányként tényleg a szívemhez szóltak ezek a képek, hiszen azt a világot hozták el számomra nap mint nap, amiknek én is részesei voltam, és amiket én is folyamatosan láttam. És ilyen szempontból is szerintem hatalmas jelentősége van ezeknek a képeknek, akár a közösségi oldalon, akár egy kiállítás keretén belül. Viszont milyen üzeneteket szeretnél még közvetíteni azoknak, akik szeretnék akár személyesen látni ezeket a képeket ott Széchenyben, ugye a Széchenyi Városi Művelődési Központ Szabó István galériájában, mert hogy március 31-ig ezt megtehetik, vagy azok számára, akik akár a közösségi oldalon kísérnek téged? Igazából nagyon jó a kérdés, és köszönöm. Tehát ahogy elmondtam a kiállítás megnyitóján is, illetve utána is, hogy mindig is komplexen szerettem gondolkozni, és többes célt megvalósítani. Ugye egyrésztről ugye nagyon jól fogalmazta, hogy ez nekem igazából hobbi, a szakmám viszont az a természet védelmére vonatkozik, bár nem vagyok napi szinten benne, nem ez a fő foglalkozásom, de mégis elkötelezettnek érzem magam, és azt gondolom, hogy ahogy én egy jó, például a WWF a pandamacival, az a jelképes állata, ugye azzal úgymond marketinggel, nekünk is egy szép tájfotóval be lehet mutatni azt a különleges, nagyon jól bevezetett madárvédelmi és élőhelyvédelmi területeket, amelyek itt a Robinson-szigetek térségében is körülvesznek minket, illetve az egész nógrádi táj mozaikos szerkezetében. És megfigyeltem, hogy például egy nagyon szép orchidea, vagy egy szép geológiai érték kevésbé kap annyi kedvelést egy közösségi oldalon, mint például egy szép naplemente,
de közötte, ezek között a fotók között elférnek ezek is, mert azt gondolom, hogy úgy tudjuk megőrizni és megvédeni és értékelni azokat az értékeket, amelyeket körülvesznek bennünket, ha azzal minél szélesebb körben megismertetjük az itt élőket is. Van, aki a 15-20 kilométeres körzetünkben nem járt még olyan különleges helyen, mint a Párizs-patak völgye, amely szintén egy geológiai értékeket rejt, és ezeket az értékeket akkor tudják az emberek igazán értékelni, megbecsülni, hogyha meg is ismerik őket, és azért van ez a komplexitás a gondolkodásmódomban, illetve a képkiállítás, ugye ennek ugye fizikai vonzata is van, tehát hogy kellettek hozzá keretek, és néztem az árakat, hát igen, igen, elég húzós árak vannak, mint minden területen, és sikerült egy kifutó program keretében, ahol ilyen úgymond promóciós táblákat használtak egy több modulban. Ezeket a kereteket már gyakorlatilag halálra ítélték, és egy pince helységben voltak, úgymond selejtezésre vártak, és én ezeket elkértem, megkaptam, és újra hasznosítottam, úgy mondom, hogy ahogy azok, akiktől kaptam, azt mondták, hogy mikor elküldtem nekik a kiállításról készült képeimet, hogy na, hát itt van, így használtam őket újra, amit kaptam, és azt mondták, hogy új életet kaptak ezek a keretek. Tehát, hogy ez az üzenete is van neki, a körforgásos gazdálkodás felé menjünk, és hasznosítsuk újra, amit lehet, mert ez is nagyon fontos szerepet töltben abban, hogy védjük, óvjuk környezetünk értékeit. Én nagyon szépen köszönöm ezeket a gondolatokat, és köszönjük szépen a csodálatos képeket, amit bárki megtekinthetett, hogyha ellátogat Széchenybe, a Széchenyi Városi Művelődési Központba, és ott megnézik a táj, ahogy én látom című fotókiállítást. Hasznosi Márk természetvédelmi mérnök, hobbi fotós és sportoló volt itt velünk az elmúlt percekben. Köszönöm szépen, Márk! Köszönöm szépen, én is mindenkinek szép napot kívánok, és várunk mindenkit Nógrád csodálatos környezetében.